No, hát sziasztok, nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Hát nemrégiben előkerült a kérdés, hogy hát mi van ezekkel az X86 alapú androidokkal, és hát olyan nagyon sok információt azért nem tudok róluk, hiszen én a BlissOS-t követem alapvetően, van egy régi Medion Akoya laptopom, ez Windows 7 alapú, viszont nagyon szép a képe, nagyon szép a képernyője, kényelmes rajta játszani, 4 giga RAM van benne, 500 gigás vinyó, tehát azért ez igen, jó lenne játszani. Hát nyilván a mostani androidokkal olyan sok minden nem fut rajta, és hát ez nem is lenne baj, hogyha látnánk, hogy fejlődnek. Sajnos a Prime OS-től mostanában nem nagyon van információ, az utolsó kiadásokról azt hiszem készítettem is videókat, de nyilván ezeket a linkeket, amikről mi itt beszélünk, majd fel fogom tüntetni azért a videó alatt, hogyha valaki nem követi az oldal történéseit, akkor az is lássa. És hát mint látjátok, jelenleg az utolsó Prime OS volt a laptopomon, és arra telepítgettem alkalmazásokat, illetve próbálgattam. Remix OS-ről, Phoenix OS-ről, meg nem tudom milyen rendszereket kipróbáltunk még, sajnos azokról semmi információ, azok így el is tűntek a ködben, úgyhogy én alapvetően ezt szoktam nézegetni, és pont a legújabb kiadást több mint egy héttel ezelőtt töltöttem le, és egy óriási sikerélmény volt. Ezen a laptopon azért egy kicsit nyögvenyelős, hiszen egy mai modern OS nyilván elkéri magának az erőforrásokat, ennek a laptopnak azért érezni, hogy ebből a szempontból van egy kis teljesítmény hiánya, viszont ugye azt szoktam mondani, hogy hiába régi, egyre gyorsabb laptopon van, ugyanis egy Alpine Linux-szal óriási fejlődést értünk el, vagy például a Dpub Buster sorozatokkal a papikból, tehát nagyon-nagyon kényelmesen lehet most már vele dolgozni. Ugye régen az utolsó Windows 7-es frissítésekkel gyakorlatilag már meghalt magától is a laptop, tehát így lett belőle egyébként egy ilyen játékra és Linuxozásra szánt eszköz. Na most, behoztam a BlissOS-t, hogy erre ne kelljen külön várni, ugye látjuk, hogy rögtön a fő oldalon már a features, a design, akkor a kompatibilitás, a testre szabhatóságot reklámozzák. Egyébként tényleg az nagyon kényelmes, aki látta a korábbi videókat, annyira szerintem nem is bonyolult feldobni a gépre. Persze attól függ, hogy ki mit választ. Mi ugye zömében Linuxosok vagyunk, tehát nekünk nem tart sem eddig bekonfigurálni a meglévő rendszerünk alá, és akkor már tudjuk használni. Nyilván, hogyha valaki telepíteni akarja, akkor ott azért tudni kell azt, hogy hogyan bootolok be, milyen gépre, tehát hogy BIOS vagy UEFI, ha UEFI, akkor hogyan telepítem, mit kell felrakni, bár szerintem ez sem olyan bonyolult. Kell hozzá egy kis kalandvágy nyilván. Közben itt olvashatjuk, hogy milyen feature-ök vannak ebben az oprendszerben, amit én meg akarok mutatni, az az, hogy nemrégiben az oldalukon, ahol a letöltések vannak, majdnem mindegyik kiadás frissült. Egyedül ugye a 11 és a 12-es BlissOS-en lehet látni, hogy deprecated, azaz azokat már dobták, de van itt még 14-es, 15-ös kiadás, ugye a 14-es az Android 11-re épül, a BlissOS 15 stabil ág, az pedig az Android 12-re. Na ezeket én nem szoktam töltögetni, hanem én kapásból vagy a Go-t töltöm le, a bétát, vagy pedig a BlissOS Zenith Bleeding Edge-et, tehát a Bleeding Edge jelenti azt, hogy a legújabb cuccok ebben vannak, a legújabb kernel, legújabb driver. Én ugye abban bízok, hogy mindig látom az Intelt is fejlődni, az Intel drivereket, és abban bízok, hogy sokkal jobb lesz majd a laptopomon. Ez most be is jött, úgyhogy meg is szeretném mutatni, és ráindítani. Itt az oldalon rengeteg infót találunk egyébként még, tehát itt el lehet csemegézgetni reggelig, és itt vannak a letöltések mindegyikhez. Na most megnézzük. Nem visz oda? Jó, akkor rákeresünk máshogy. Ó, itt van is egy linkem, ahol én jártam korábban. Nagyszerű, akkor megyek az összefoglalóhoz, és itt van a SourceForge oldal, nyilván ez is fenn lesz majd a videó alatt a linkben. Itt van az az oldal, amit én nézegetni szoktam. Látjuk, hogy ezen a héten 32.400-an letöltötték a BlissOS-t, ami azért nem semmi. És itt a hírek között szoktam figyelgetni ezt a projekt activity-t, hogy mi kerül ide fel, és látjuk, hogy 20-án felkerült a Free Open Source verzió is, de hogyha megnézzük az oldalt és rákeresünk az izókra, akkor az összes többit is meg tudjuk ugye nézegetni. Ugye akkor egyből odaugrunk az izó fájlokhoz, mint például ez is. Ez a Free Open Source verzió lényegében nem tartalmaz Google applikációkat, illetve az Open Gaps kompatibilis.
Tehát olyan csomagokat tartalmaz, ami lehetővé teszi, hogy futtassunk bizonyos progikat, aminek kellene Google. Hát én értelemszerűen a Gaps-eset töltöttem le, hiszen én játszani akarok, a játéknak meg kellenek például a Google Play, ahol a játékadatokat menti, a fiókot, nagyon sok mindent. No, és hát innen letöltöttem, ugye ez nemrég jött ki, úgyhogy utcu neki. Ennek a Prime OS-nek bár nagyon szépen fut, és az eddigi OS-ek közül az egyik legjobb volt, én úgy láttam, hogy mivel ezt nem fejlesztik a Bliss-t meg igen, úgy látom, hogy előbb-utóbb az szépen be fogja őket előzni. Nagyon-nagyon kár érte, mert egy nagyon jó kis rendszer volt, de érezhető, hogy egy kicsit lassú, kicsit nyögvenyelősen megy a gépemen. Most pedig rábútolok a pendrive-ként használt külső vinyomra, és hát itt van ez a kiadás, amiről eddig beszéltem. Itt alul lehet egyébként látni majd a boot képernyőn. Valamiért itt most nekünk nem jön be a Capture Boxon, ugyanis nem látja a boot menüt. Ti, amikor el fogjátok indítani, akkor fogjátok látni, hogy lehet futtatni Live CD módban, és felajánlja a PC módot, illetve a PC mód Intel with FFmpeg-et. Azért megnézem még egyszer, hogy ne csak beszédben emlegessem, mert akkor itt be kellene rakjam akkor egy emulátorba, hogy egyáltalán lássátok, miről beszélek. Megpróbálom még egyszer elindítani, hát ha behozza. Hát ennek a képernyőnek legalább látszania kellene. Igen, hát ez laptop, sajnos ez nem akarja kiküldeni így a képet. A lényeg, hogy lehet live CD-ként futtatni, és PC módban, és ott külön fel van tüntetve, hogy PC módnál zárójelben, hogy Intel, vagy Intel with FFmpeg. Na most, itt van még telepítési mód, tehát installation, és akkor itt fel lehet rakni, ez a 1694-es egyébként, és a Zenith kiadásból. Na most viszont van egy nagy újdonság ezekben a kiadásokban, QEMU-hoz és VirtualBoxhoz felraktak külön egy konfigurációt. Tehát, hogyha a VirtualBoxban vagy KVM virtualizációban futtatjuk, akkor külön a KVM-hez van egy Verge L nevű szoftver FFmpeg opció. Ami azért jó, mert korábban ugye telepítgettünk már KVM virtuális gépeket, ahol 3D gyorsítással raktuk fel úgy a Windows 10-et, hogy 3D-s játékokkal simán lehet játszani. Ez az úgynevezett Word.io megoldás, amikor gyakorlatilag csinál egy ilyen PCI pass-through-t, és átadja gyakorlatilag a hardveres eszközök teljesítményét a virtuális gépnek. Tehát valami elképesztő sebességet lehet vele elérni, ez elő van készítve a QEMU-hoz. VBox-nál, VMware-nél úgy tudom, még a hardveres gyorsítás nagyon gyerekcipőben jár, de próbálják átvenni ezeket. BlissOS még azon nem fog futni 3D-vel, viszont ha minden igaz, QEMU-ban már tudunk játszani. No, én elindítok egy Intel with FFmpeg-et. Ugye az a lényege, hogyha ez nincs fent olyan driver, vagy nem passzol a géphez, közben meg is jött a bootoló oprendszerünk, szóval hogyha ez pont nincs fent valami a géphez, és egy nagyon picit nem passzol, akkor már nem lesz tökéletes, nem bootol be. YouTube-ot nem tudsz nézni, mert fekete lesz a képernyő például, tehát ezt Nvidia-sok fogják tapasztalni. Úgyhogy ezért jó, hogyha folyamatosan van visszajelzés a fejlesztőknek, és jönnek az új kiadások, mert akkor ugye ezek a hibák folyamatosan kijavításra kerülnek, és egyre jobb lehet a rendszer. Na most itt nem látszik, de van egy ilyen virág minta kirajzolva a képernyőre, és szépen bootol a gépünk. Kár, hogy a boot menüjét nem tudtam megmutatni, de hát ha valaki kipróbálja, nyilván azért csinálom én is ezeket a videókat, hogy mindenki nézegesse és tesztelgesse, próbálgassa otthon, hiszen érdemes, főleg, hogyha van egy ilyen régi rossz géped elpakolva, illetve nem rossz, csak hát ugye mai alkalmazásokra, mai applikációkhoz talán már nem megfelelő, akkor még mindig lehet belőle egy nagyon jó kis gépet csinálni, és ez például Inteles. Tehát arra számítok, hogy nagyon szépen fog majd futni rajta minden. Hát nyilván be kell jelentkezni azért a fiókba, meg itt tudom én, le kell szedegetni az alkalmazásainkat, Firefoxot, ha valaki szinkronizálja a könyvjelzőket, jelszavakat, tehát azért ez se fél perc, mire rendesen beállígatja az ember, de azért én kísérletet teszek rá, hogy egy kicsit átfutjuk. Jelenleg a gép még mindig bootol, tehát azt érezni, ez valós idejű gép, tehát én nem
mindenféle virtuál PC-ken próbálgatok és onnan mondogatok okosságokat, hanem ezek real-time, valós időben, valós hardvereken készülnek, már csak azért is, mert közben megérkezett. Hát sajnos ennyi idő kell még egy ilyen nem olyan nagyon régi gépnek egyébként. Tehát igaz, hogy hiába van DDR3-as a RAM, tehát hiába van 4 GB a 3-as, most már a DDR5 van, ugye. No, menjünk, nézzük meg akkor. Üdvözöljük. Kezdés. Ezzel mindig megszívom, hogy gameregér van bedugva ilyen célokra. Ezt már le kéne cseréljen valami hétköznapi mezei egérre. Nem sikerült csatlakozni. Be van a hálózat dugva pedig. Tárfej, hát ezeket most nem kérem, ugye. Lehet mindenféle szinkronizációt, meg diagnosztikát beállítani. Elfogadjuk. Nem állítunk be mintát, kihagyás. Ugye ez még csak live CD, tehát teljesen mindegy, hogy mit állítasz be. Jó, és akkor, hát én a Smart Dockot szoktam használni, ugye ez az a sáv, ami alul van, a Launcher 3 pedig az, ami egy normál Android tabletnél megjelenik, és ott lehet húzogatni jobbra-balra az asztalokat. Én ezt szoktam általában beállítani. A régebbi Android és BlissOS-es kiadásokra is jellemző, hogy ez a Launcher 3 az elég könnyen meghalt. Oké, és akkor bejön egy ilyen Let's Start, úgyhogy hát akkor nyomjunk rá, Desktop PC. Jó, Display over Other Apps. Igen, Grant. Megjelenítés mások felett. Smart Dock. Igen. Tehát kell engedély neki, hogy ki tudja tenni a start menüszerűségünket. Igen, ezt engedélyezzük, az Accessibility-t, és látjuk, hogy már meg is érkezett a start menü. Nagyszerű, nagyon jó. Közben véletlenül elkalapáltam innen a menünket. Na mindegy, végig kell ezeken menni és szépen engedélyezni, én valamiért elnyomkodtam itt a testre szabást. És na majd ide visszajövünk, és akkor megcsinálgatjuk. Közben véletlenül kiléptem. Jó, itt lehúzzuk. És láthatjuk, hogy Android Setup emlékeztessen később, mai nap folyamán. Ja. Na hát akkor nézzük meg, ez lenne egyébként maga a BlissOS legújabb kiadása, illetve a BlissOS 17 fejlesztése elkezdődött, láttam, hogy létrehozták már neki az üres könyvtárakat, de még azokban nincs semmi, egyelőre nincsenek fent a fájlok, ezt a bizonyos activity-t kell követni, és akkor ott majd úgy is látjuk, hogyha felkerül. És itt az XT Mapper, aminek én nagyon örülök, ugye játékokhoz, erről külön videót készítettem, játékokhoz, ugye nincs érintőképernyő ezeken a régi asztali PC-ken, illetve hát akinek van, az nagyon szerencsés. Ugye én hiába tapogatom, nem tudok játszani a játékokkal, és ezzel az XT Mapperrel a billentyűket rá lehet rakni a játékokra, és akkor lényegében billentyűzetegérrel tudunk játszani az androidos játékokon. Van egy ilyen About Bliss menünk, ahol magát ezt a kiegészítőt tudjuk beállítani. Intel Graphics 2000, ez lesz az nekem. Minden igaz a hardware, Android 13, BlissOS 16.9.4, ennyi alapokat megtudtuk. Devices, ugye maga a Bliss csapata az nem PC-re készített Androidot, hanem alapvetően ROM fájlokat készített, custom romokat telefonokhoz, tabletekhez, és aztán ide fejlődött el a dolog, és létre is jött egy Android Open Source projekt, aminek a nyomán sokan készítenek úgynevezett flavoröket, vagyis ízesített verziókat, ezek gyakorlatilag a remasterelései ennek a projektnek, és úgymond ebből a forráskódból dolgozik lényegében a Bliss is. És nagyon sok helyen látjuk azt, hogy AOS alapú x86-os, tehát azért vannak más projektek is, de igazából majdnem mindegyik tetsz halott, vagy megálltak egy bizonyos szinten, nem sok infó jut el. Úgy vagyunk vele, mint a Prime-os csapata is, hogy hát néha azért kiposztolnak valamit a Facebookra, főleg azt, hogy vegyél egy tabletet tőlük, vagy egy ilyen Prime OS, valami Prime bookot, de hát
érdemleges fejlesztést ugye nem látni tőlük. No, a Maze, gondolom valami kereső, ezt nem tudom, van egy saját böngészőjük, amit felraktak, galéria, desktop mód. Hát igazából olyan nagyon sok minden nincs, amíg nem jelentkezünk be a Play Áronházba, és nem pakolásszuk fel a dolgunkat. Viszont azt látjuk, hogy a Termux felkerült, ami azért is lehet itt, mert nagyon sok mókolást az androidos projektek ezeken az X86-os gépeken a Termux-szal csinálnak meg. Ugye én a sima natív androidos telefonomon is egyébként előszeretettel használom, nagyon sok mindent meg lehet vele csinálni. És látjuk, hogy hát alapból kapunk azért egy használható androidot, de majdnem lényegtelen, hogy mit tesznek bele. Úgyis az számít, hogy feltelepítjük a sajátunkat. Élő háttérkép galéria, nézzük milyen háttérképet raktak bele, azt azért még megnézem. Ennyi? Hát ez nem sok. Change, wallpaper, élő galéria. Tényleg nincs? Akkor a másikat. Azt mondja, hogy élő háttérképek sincsenek. Oha. Elforgatta a képernyőt, ez aranyos. Valahol kell itt a start menüben legyen egy visszaforgató. Régebben ezzel a Ctrl-Alt F11, F12-vel ment. Set Orientation. Tovább. Ja, hogy ki van kapcsolva, azt mondja. Majd mindjárt visszaforgatjuk. Set Orientation. És Landscape. És most be is kéne ezt állítsuk. Ennyi. Jó. Ja, itt megtudtuk, hogy nincs élő háttérkép sem. Ilyen előfordul, mikor ugye elforgatja valami applikáció az ablakunkat. Hát ezzel sokat nem kell vergődni, vissza tudjuk állítani. Meg is nézem, hogy Ctrl-Alt F10, F11 van-e. Nem, úgy látszik, erre valamilyen beállítás jön elő. És háttérkép és stílus, azt még megnézem. Ja, hogy nem fért hozzá eddig a képekhez. De így sincs. Hát akkor jó van, nincs olyan nagy jelentősége. De ezért ez mindenképpen érdekes volt, hogy nem rakott hozzá semmilyen képet. Jó, de testre lehet szabni. Jó, a lényeg, van egy ilyen Blissify menünk is, beállításoknál, és itt mindent be lehet állítani. Kimegyek és megmutatom kívülről, hogy érjük el ezt a menüt konkrétan. Bejött ez a beállítások. Jó, tehát behozzuk a menüt, bemegyünk a beállításokba. Itt van a beállítások, felteszed nagyba, és itt láthatjuk, hogy lesz egy ilyen, hogy Blissify. És itt mindenféle betűt, meg mindenféle engedélyt be tudunk állítani, meg érdemes is bejönni ide is átnézni, beállítani. Látjuk, hogy mindenféle gesztúrák, meg státuszbár, témázni lehet. Itt rengeteg minden van hozzá. Ó, egy nagyon hasznos, ugye, Unlock Higher FPS, tehát hogyha valaki tényleg játékra telepíti fel, akkor egy magasabb FPS tud hozzáadni. Alkalmazások. Látjuk, hogy itt akkor hozzá tudjuk rendelni az engedélyeket, ha eddig nem sikerült, meg nagyon sok minden mást meg tudunk csinálni. Biztonság, adatvédelem, rendszer. És hát itt a táblagépem. Ugye Pentium CPU B950 2,1 GHz. Hát annyit is tud körülbelül sajnos. Ez a valós felbontás, tehát 1366x768. És Android 13, build szám. Ugye, hogyha erre rákattintunk egymás után sokszor, akkor előjönnek a fejlesztői lehetőségek, és utána majd itt be tudunk menni a rendszernél a fejlesztői beállításokba, ugye ezzel ezt hoztam elő. De ez csak akkor lesz lényeges, ha majd feltelepítjük, ugye normálisan is, akkor utána akarunk vele mókolni, mert most, hogyha újraindítom, elveszlik minden.
De szerintem látva azt, hogy milyen szépen működik, és nem fúj, nem recseg, nem csörömpöl a laptop, tehát nagyon kényelmesen szépen elfut rajta, szerintem én nem fogom síratni a Primum, ezt simán fel fogom rakni. Remélem, hogy az XT mapperük az van olyan jó, mint az Octopus volt a Prime OS-ben, mert az Octopus azt nagyon jól be lehetett állítani. Ugye van erről nem egy, nem két olyan játék videó, ahol rendesen lehet játszani az EPS videókkal, és be is mutatom, hogy pillanatok alatt be lehet állítani a játékhoz. Jó. Hát igazából mást ezen olyan nagyon nem lehet nézegetni. Android olyan, mint a többi. Hát gyakorlatilag szerintem, ami olyan nagyon lényeges volt, azt átbeszéltük rajta róla. Ha? Még ki akartam lépni egy kicsit a főképernyőre. És fényerőt is szépen működteti a gépen, ennek örülök. Hang, tehát nálam úgy néz ki, hogy minden tökéletesen működik a gépemen. Innen nem tudok kimenni. Régebben voltak ilyen visszabillentyűk, most valamiért nincs. Egy kicsit máshogy működik, úgy látom. De így is fel lehet. Tehát lentről felhúzzuk, és akkor behozza az összes ablakot. Lényegében, és így tudunk váltogatni. Nagyon jó. Jó, hát ennyi lett volna ez a kis rövid bemutató, én biztos, hogy fel fogom installálni, és ezekről is van természetesen tutorial videó, illetve hát, hogyha valaki már telepített Linuxot vagy Androidot, ugye szinte csak rá kell nyomni, hogy next, next. Nyilván a particionálásnál van egy-két fogósabb kérdés, hogy akarod-e írhatóvá tenni a rendszert, Grubot vagy Grub 2-t telepítesz, meg hasonlók, de hogyha valaki megnézi egy-két tutoriát, vagy megnézi valamelyik korábbi telepítős videót, szerintem menni fog. Én köszönöm szépen a figyelmet, és ha feliratkoztok az oldalomra, és megosztjátok a videókat, az pedig nagyon szépen megköszönöm. És mindenkinek természetesen jó próbálkozást és jó játékot kívánok. Sziasztok!